Nagyon-nagyon szépen köszönöm elnök úrnak, államtitkár úrnak és tanár úrnak ezeket a csodálatos szavakat, és hát az egész kuratóriumnak, és hát önöknek, szellemi honvédő társaknak most már ilyen ezt a nemes kifejezést alkalmazhatom magamra, és engedjék meg, hogy egy néhány személyes gondolatot osszak meg önökkel, hogy mi is jutott eszembe ezzel a díjjal kapcsolatban. Igaziból rettetesen zavarban állok itt önök előtt, azzal az érzéssel, ami egyébként nagyon sokszor elfogott már az életem során, olyan szituációkban, amikor azt éreztem, hogy valamilyen rajtam túlmutató erő az, ami oda vezetett. Így érzek rendszeresen akkor, ebben talán Fritz Tamás és Lomnici Zoltán is meg tud erősíteni, amikor például televízió kamerák előtt találom magam egy alapvetően szorongó emberként, vagy amikor tulajdonképpen konfliktus kerülő személyiségként mondjuk éles vitahelyzetekbe keveredek, vagy mondjuk egy tüntetésen kell, hogy szónokoljak. De ugyanígy éreztem magam akkor is, amikor 4 alkalommal az életadásnak a csodálatos, de azért mind a 4-szer megszokhatatlanul félelmetes szituációjában voltam a szülőszobám. És ilyenkor sokszor jut eszembe Pál apostolnak a Korintushoz írt második leveléből az a közismert szakasz, ami így szól, hogy elég neked az én kegyelmem, mert az én erőm erőtlenség által ér célhoz. Ilyen tényleg kétségekkel küzdő emberként, amit a családtagjaink tudnak erősíteni, azt hiszem. Így érzem magam, amikor a keresztény tanításokat próbálom, hogy azoknak a komolyan vételét próbálom a nyilvánosság figyelmébe ajánlani, vagy szeretett nemzetünk, vagy akár közös otthonunk Európa kapcsán néha élesebben emelem fel a szavamat a nyilvánosságban. Hogyha próbálom azt visszafejteni, hogy hogyan alakult ki ez a megszólalási kényszer, akkor elsősorban talán anyukám fejlett igazságérzete az, ami eszembe jut, ami egyfajta örökségként bennem él, és azok a családi ebédek, amikor a húsleves mellett mindig ott volt a közélet is a terítéken, és nagyon sokszor hánytuk, vetettük ezeket a kérdéseket. Aztán én általános iskolásként értem át a rendszerváltást, és ott voltak azok a nagy pillanatok, elsőként az erdélyi falurombolás elleni tüntetés, a csodálatos élménye, amikor egyébként a szüleim tiltása ellenére, akik elmentek a tüntetésre, mi is a bátyámmal és az unokatestvéremmel kiszöktünk erre a tüntetésre. Tudom, hogy itt énekeltem először, vagy hallottam először a székely himnuszt. Hihetetlen felemelő élmény volt, egy igazi közéleti keresztelkedés. Aztán eszembe jut az is, hogy szintén általános iskolás voltam, amikor az édesapám kézen fogott, és nem kellett iskolába mennem azon a napon, amikor a Kossuth téren tanulja lehettem a köztársaság kiáltásának. És ez a családi alaphoz társultak aztán a hasonlóan gondolkozó, baráti körben zajló, nagy és emlékezetes beszélgetések, ugyanúgy, mint aztán történelmet hallgatva, és jogot is, de talán a történelem ilyen értelemben fajsúlyosabb, tanár úrnak a hihetetlen gazdag és tényleg nagyon komoly szellemi muníciót jelentő órái, de akár ide idézhetem Tőkéczky tanár urat is, aki már nincs közöttünk, de nagyon komoly útravalót adott. És ebben erősített aztán a férjemmel való megismerkedés, és ma már tényleg a 4 gyermekünknek, hát most már ugye mindegyik a kamaszkor, legkisebb is 11 éves, nagyon inspirál az velük való gondolkozás, olykor vitatkozás, és ez az embert frissen tartja, ez egy jó dolog.
És meg kell említsem természetesen a Szent István Intézetet, ahol szerintem én a világ legjobb kollégáival dolgozom együtt, bár az az időszak is hasonlóan kiemelkedő volt, amikor még annak idején a családpolitika témájában gondolkozhattunk, de nagyon hálás vagyok a kollégáimért is. És ide tartozik az önök, bizonyos értelemben ismeretlen ismerősöknek a visszajelzései, az előremutató kritikái, a bátorításai hihetetlen nagy erőt ad az, hogy egy közösségnek a részeként lehetünk szellemi honvédők. Aztán az ember így a nyilvánosságban megszólalva megtapasztalja azt is, hogy keskeny, és nagyon-nagyon keskeny az az út, ahol nekünk járnunk kell, hogyha komolyan vesszük azt, amit képviselni szeretnénk. Mi szellemi honvédők ugyanis nem eshetünk soha a hibrisnek a csapdájába. Nem lehetünk elbizakodottak, nem lehetünk telhetetlenek. Soha nem tekinthetünk el, amit államtitkár is utalt arra, hogy a legnagyobb és a legalaposabb indulataink közepette sem attól, hogy az emberi méltóságot azt mindig tiszteletben tartsuk, az emberi kapcsán is. És ami a legfontosabb talán, hogy nem beszélhetünk másként, mint ahogy élni igyekszünk. Tehát a hitelességre hívnám föl itt a figyelmet, hogy szerintem ez a legnagyobb kincsünk, amit foggal örömmel őriznünk kell. Sokszor nemtelen küzdelemben, agresszív támadások közepette is így ebben a szellemben és ebben a hűséggel kellene helytállni, tudva azt, hogy minden rosszul megválasztott szó, vagy elhibázott érv, vagy valamiféle olyan tett, ami nem koherens, az az általunk képviselt ügyeknek, Isten, haza és család ügyén. Mindezeket tudva a közéletben szerepet vállalni tulajdonképpen egy elhordozhatatlan felelősség lenne. Isten kegy. Vele viszont mindannyian, és meggyőződésem, hogy a legerőtlenebbek is képesek lehetünk önmagunk korlátain átlépve, igenis csatába menni az igaz út. És köszönöm önöknek azt, hogy ezen a keskeny úton továbbra is önökkel tarthatok, és nagyon hálás vagyok a belém vetett bizalomért, és ígérem, hogy azon leszek, hogy ezt megszolgáljam. Köszönöm szépen még egyszer a Civil Összefogás Fórum tényleg meglepetést okozó elismerését, és az említett Lokálpatrióta Egyesületnek is nagyon szépen köszönöm, hogy ezt a díjjal járó összeget ezt átadhattam. Ígérem, hogy jó célokat fogunk megvalósítani. A mi kis 4500-as településünkön, ha minden kommunizmus áldozatok napját, vagy október 6-ai megemlékezést, vagy november 4-ai megemlékezést, akkor ez nem történik meg, úgyhogy ezekre a célokra fog menni, és nekünk ez egy hatalmas nagy segítség lesz. És önöknek, hölgyeim és uraim, nagyon szépen köszönöm a megtisztelő figyelmet, és kívánok nagyon-nagyon sok erőt, hitet, jó egészséget, bátorságot, sok társat, és nagyon jó kedvet a szellemi honvédő munkához. Köszönöm szépen a figyelmet! Mint kiderült, engem ért az a megtiszteltetés, hogy a Civil Összefogás Közhasznú Alapítvány idei szellemi honvédő díj átadásán méltassam Máté Zsuzsa munkásságát, aki a 24-es év egyik kitüntetett. Nagy örömmel teszek ennek eleget, mert maradéktalanul meg vagyok győződve arról, hogy a díj jó kezekbe kerül. Ennek alátámasztására két dolognak kell egybevágnia, a díj céljainak, szellemiségének és a díjazott életművének. Meggyőződésem, hogy ezt a szót, életmű, egyáltalán nem sajátíthatják ki maguknak élemedett korú védtudósok és művészek. Igenis lehet használni egy olyan fiatal
ember esetében is, mint a szóban szóló. Mi tehát a díj fő célja? Elismerni azok munkáját, akik tettekkel védelmezik és erősítik a magyar öntudatot és önazonosságot. A magyar szám szerint kis náció, az országunk még kisebb, de egy nemzet értékét egyáltalán nem az nagysága adja meg, hanem az, hogy milyen jövő nyújt a tagjainak. Ez pedig attól függ, hogy képes-e megakadályozni, hogy mindaz, ami érték, szépség és szeretet, kiszorítassék a nemzet kollektív emlékezetéből. A szellemi honvédelemre éppen ezért van szükség, mert ez a szándék egyre erősebb. Védekezni ellene a legalkalmasabb keret a nemzet. A nemzet ereje, amin már megbukott többféle érték és szépség ellenes kísérlet, és amely éppen ezért ma az élet ellenes erő célkeresztjében van. Ezt az összefüggést ismerte fel Máté Zsuzsa is, már fiatalon, amikor jogi tanulmányai mellett történelmet is tanult. Az érdeklődést otthonról is ösztönözték, biztos vagyok benne, és nem lehet véletlen, hogy a szakdolgozatát annak a Páter Kisszaléznak az életéről írta, akinek a sorsa, a hit, a hitvallás és az egyházak felé fordította a figyelmet. A család fontosságának felismerése az otthon melegéből is táplálkozott, de hamarosan megjelent az igény az élet továbbadására. A szeretet és szépség olyan erejével, amit csak egy kisbaba tud megjelenni. 4 új élet. Benedek, Zsongor, Julianna, Boróka. Fémjelezte ezt az érzést. Nem volt ebben semmi tudatosság, vagy vállalás, vagy ilyesmi, csak az anyaság és az apaság, Ókovás Szilveszterrel, a férjurammal. Csodálatos misztériuma. Azok vállalkoznak az élet átadásának felelősségére, akik érzik és akarják a jövőt. Nem félnek a jövőtől, bíznak magukban. Bíznak a gyermekben, majd a gyermekeik gyermekeiben, és így együtt a nemzetben, végső soron az Istenben. Egyébként pedig semmi, de semmi nem ér fel a felelősséggel, szeretetben megélt anyasággal és apasággal, se vagyon, se hatalom, se hírnév, se az élvezetek hajszolása. Semmi nem pótolhatja az elvesztegetett időt. Nem tudom, hogyan és miképpen, de biztosan teljesen természetesen állt össze Máté Zsuzsa világnézete, egységes egészé, természetessé, és került összhangba azokéval, akik az életbizalom megélői és hirdetői. Hirdetője lett ennek az érzésnek Máté Zsuzsa is, újságíróként, a Heti Válasz, a Mandiner, a Képmás és saját Facebook oldalán. A Szent István Intézet alapítójaként és ma már igazgatójaként. Az életbizalom alapja a gyermek, a család, a hit, az egyház, a kultúra. Ezeket az értékeket hirdeti, és ha kell, már pedig kell, védi, derűsen, mosolygósan, de nagyon határozott. Így kapcsolódik össze a munkásságában a családvédelem, a gyermekek jogával a megszületésre és a boldog életre. Hosszú éveken keresztül írta a kisgyermekes életszakaszt megörökítő Onleán társas blogot, amely nagy érdeklődést váltott ki. A Szent István Intézet élén többek közt hirdetik a hit megtartó erejét és az egyházhoz tartozás örömét. Mert a hit mellé kell az egyházhoz tartozás is.
Mert aki az anyag kontra lélek harcban kapitulál, védtelen lesz a béke és háború, a ma és jövő vitájában, és könnyen eltántorítható az olyan alapvetésektől is, mint hogy az anya nő, az apa férfi. Nem kétséges, hogy szellemi és erkölcsi válságban van a világ. Éppen ezért fontos, amit Máté Zsuzsa tesz, nem elrejti, hanem megvallja a keresztény hitét, magyarságot. Általában az értékeinket, a szabadságot, a elhivatottságot. Teszi ezt derűvel, bizakodással, személyes példával is. Fontosnak érzi a helyi közösségben való felelősségvállalást, és ezért aktív tagja a Zöldligeti Lokál Patrióta Közösségnek, a Zöldliget Baráti Kör Zöldligetért Egyesület. Ez igazi civil felelősségvállalás, szép gesztus, hogy a díjjal járó pénzösszeget Máté Zsuzsa ennek a szervezetnek ajánlja fel. Jó, hogy vannak ilyen emberek, mert hirdetik, hogy a hittel a jövőben nézve ilyen csodálatos dolog élni, hisz ez a mostani levegővételünk is a következő reményében történik. Kedves Zsuzsa, örömömre szolgál, hogy elsőként gratulálhatok a szellemi honvédelmi. Köszönöm szépen!